olvastam. Annyira veszedelmes, hogy mit tudom én, milyen ember lenne, akkor bántalmazott volna már valaki, senkit nem bántott. A rendőrök is olyat mondanak, hogy túl sok X-artát nézzünk, meg ilyenek. Én szittem el még az utolsó napban is, ameddig nem jött be hozzám, kirögtem én is őket. De amikor bejött hozzám, akkor én is azt mondtam, hogy ledármettem egy kicsit. Olyan 80%-ig én benne vagyok, hogy lehet, hogy így van. Annyit tudok, hogy azt mondják, nagyon gyors. Bevett egy helyre, elkezdett járkálni, meg minden. 2 perc múlva meg már nem arra volt lenne az izében. Már a főutca fele, már innen vagy 1 kilométerre, 2-3 perc volt az egész. Azt kirúgta az autót, lábbal kirúgta. Az pedig az, le volt normálisan az autózva. Az lábbal kirúgta. Patton, vagy mi a jó Isten volt? Egy űr a cégből lepottyant, hogy olyan gyors. És én kérdeztem tőle, na Géza, ide figyelj, komám, láttad? Komám, láttam. Mekkora, ne is mondj, azt mondja, hogy kétszer akkora, mint én. Nagyon magas volt. 1,95 körül van. Magas volt 2 méteres. 2,20 körül volt.